rendszerben, és itt videózom ezen az event. És már elkezdődött, csak elfelejtettem levideózni. És most kicsit nem tudom, hogy hallatok, de azért leveszem a hangot. Oszta! Lejött a Bruno Mars! Srácok, lejött a Bruno Mars, oszta! Brunito Marsito. Hát de nincs semmi. Semmilyen effekt. Most kéne bazd meg veszegetni. Brunito Marsito. Most kéne veszegetni, csak nincsen semmilyen. Nincsen semmilyen effekt, srácok. Brunito Marsito. Secret Lucky Block is lejött, jó. De mi le? Brunito Marsito. Veszem. Na srácok, itt Brunito Marsito. veszegessük Milánnal. Lucky Block. Csak szerintem Milán nem Brunito halljátok, Marsito. bár lehet, mert itt van mellettem. Lucky Block. Brunito Az Marsito. lényeg, hogy beszélessük. Róha. Már egyet izért is szemi. Lucky Block. Amúgy ez a Bruno Mars. Brunito Marsito. Nézzétek már, ilyen nagyobb, mint Lucky én. Block. Wow. Brunito Marsito. Lucky Block. Nem! Elütött! Elütött rába. Ne, srácok, bement a Bruno Mars. Mert elütött, láttuk, hogy elütött. Nem tudom, valami elütött. És pont akkor. Taco Lucky blokkok jöttek. Nem misszeltek? Vagy még itt vannak? Ja. De csak egy effektív. Mi van? Kinyitottam a legjobbat. Na! Srácok, itt nagyba itt videózok, és Norbi ki is nyitotta a burítóban. Azt a... Látjátok, kinyitott és 20 millió, mert ráment egy effekt. Ez azért kemény. GG's. De ez nem. Olyan idegesítők, amúgy ezek a rákok vannak, meg ezek a izék, mik ezek, villámok. Mindig veszegessük a zébrélotokat, meg mindent, hogy mennyire rákok, és sosem. Vagy veszegessük, csak elég. Mindig, de sosem tudom megvenni. Glorbo frutto fritto. Ó, még egy új brainrot, és le fog jönni az új brainrot. Nézzük, mi jön. Itt van már. A gold! Azt az mi? Nem, itt. Azt a gót. Srácok, látjátok? És kosarazik. Okés. Go. Gót. Várj, hagyjuk neved meg. Azt a komoly. 9,50k. De nem szívja fel. Norbi, az, hogy túl, please. Én már nem szkennelek dolgokat. Ó!
Hogy belement abba, nem tudom mibe. Azt látjátok, hogy kosarad? Raining Lucky Blocks. Most fog jönni egy csomó Lucky Block. Csúly. Nem tudom hány perces lesz ez a videó, de szerintem sok. Go. Nyilván a Lucky Blockokat nem beszegessük. Go. Srácok, tum-tum koffin. Ebből kijön a tum-tum szavod. Milyen régen jött? Go. Tung sahur. Lucky block. Bilán menj veszni, Lucky block. nem tudok beszélni. Go. Tung sahur. Lucky Az a block. hogy túl sokat veszünk és egybe fog menni. Tung sahur. Lucky block. Lucky block. It's raining Lucky Blocks. Ma. Go. Meddig még? Nem tudok Lucky block. fókuszálni a jókra. sahur. Lucky block. Go. Los lucky block. Tudom. Tung sahur. Lucky block. Los lucky block. Leengedtem megint. Tung sahur. Bement a gót. Los lucky block. Srácok, nem baj. Tung-tungot Tung sahur. Hát, ha Tim los lucky blocks. Tung sahur. de bement egynél abból nekem is. Los lucky blocks. Tung sahur. Nem jól sem adjuk. Még egy tung-tung. Jönöm. Enyém lett a Secret Lucky Block. Belement valami. Új rebírt! 25 perc. Ezt kinyitom. Na, ezt kinyitom. Csilla néni, Takó néni. Ezt. Most elfordulok és úgy. Jó. Na, hol, melyiket? 12-szeresre. Ezt kinyitom. Most az, hogy mennyit termel egy rebírtál. 20 millió mit teszem. Nézzük, hogy mi jön. Semmi. Osztoj, gangster futer. Taco Biz, mi van? Kedden. A Taco Tuesday-en. Taco Tuesday-en és meg lehet csinálni ezt a Biz-t. Taco Biz. Az finom, yummy. Dexter itt van már? Nem, kedden kell venni. More base skins. Ja, az jöhet amúgy. Több base. Ja, több base skin. Az jöhet amúgy. Nekem még nincs meg egyik se. De hát amúgy akinek van redakció, az itt. Hát az már nem tudja megvenni, de itt meg lehetett venni a vizét valahol itt. Meg lehetett venni a vizét. Ying-Yang visszajönne már! Jó. A Ying-Yang az nagyon jó volt. Elvileg visszajön. Megnézzük.
OP Bruno. Bruno Brainrot, hát Azt mondja, hogy legyen. Ja, Bruno. nem. Hát igen, de hogy OP lett, de nem lett. De miért laggolok ennyire? Kinyisom a koffin tung-tungot? Na, srácok, most kinyitom ezt a koffin tung-tungot. Hát vajon mi jöhet belőle? Jú! Guys, itt jön ki a tung-tung. De ez minek? És itt miért ne? Mindegy, 1,5 millió. Amúgy jó felbuffolták. Jött Ying-Yangos Brainrot. Ying-Yang! Csá! Itt van a Ying-Yang. De még base-ben nincs. Itt van a Ying-Yang. Na mindjárt vége. Négyszeres lakozó. 1 óra 4-szeres lett. De még van? Ezt még várjál, még a 15-szörös Három. lakozó hagyjuk már meg. One more snap, jó? Egy utolsó Aura Farm és a Fishing Rod is visszajött, igen, meg korszerben van. Jön az Aura Farmer. Aha, most fog jönni majd szerintem, nem? Bananita dolfinita. Most eljutott. Nekem jön a Talos Prince. Rossz Primos, mindenki. Koala nana. Azt hittem kapitánul voltam. Trulimero trulicina. De miért? Crabbo limonetta. Horagini Boom! Horagini Boom, ez nagyon ritka. Vegyük Milán. Oregini bu. Oregini bu. Szóval, mint húztam. Megoldtam. De miért laggolok ennyire? Most is. Ki? Van meg? Na. Lefektette a tűz, azt mondja, hogy sem tudta megvenni. A tűz hogy fektet le? Mindegy, kinyitom ezt a össztakóra kibocsot, milyen minden. Rosszabbat mindig annyi. Egyszer volt olyan, nagyon nagy lakkom volt, hogy egy radioaktív Fesztil lakóblogból kinyitottam egy csinnulót, 147 millió az én lakkom. Trulimero trulicina. Secretben, ez volt orra. Bananita dolfinita. Ma nem lehet bemennni. Trulimero trulicina. Majd felmegyek erre, mi ez? Nem tudom, bút. Tralalita tralala. Az jött ki belőle Milánó. Agramatmatina. Patronak Martin. Orcalero orcala. Ezzel a giftel. Lehet Pentacolo felmegyek. tecnico. De, ja már sírfó. Istenem, miért vagyok ennyire? Luberlini octopusini. Crabbo limonettato. De nem így tudsz felülni meg. Trippi drop. Itt van. Tralalero tralala. És én megadom. De ez mitől már? Bananita dolfinita. Annyi, hogy itt jön egy ilyen, nem tudom.
Igen, összejött. A indexben Bananita nem dolfinita. Ying Yong izé. Mi ez? Nem teljesen tudom. Grancello spiritello. Mi ez? Nem tudom effekt. Mi ez? De az indexben miért nem jött? Trippi troppi. Nem nézzem elő, Istenem. Mit történt? Trippi troppi. Nézzük, milyen brainfokat szereztünk. Szereztünk egy Bruno Mars-t. Egy Csiklétérát, egy Lord... Ja. Na, és szereztünk egy Secret Tralalita, Key blokkot, tralala. amit majd ki fogunk nyitni. Úgyhogy ezt még megvárjuk. Nem pedig nem Egy a... Lucky blokkot. Coco fanto elefanto. Nem pedig már a Bruno Mars-ra. Miért? Tralalita tralala. Miért? Mi? Miért? Miért? Gyere, bírtad? Jöjjön meg egy Tralalita Brunito marsito. De hogy ilyen nagy? Nézzétek már. Chef Meg mi? Karatézik? Vagy mi? Karatézik. Belula beluga. Ja. Cicleteira bicicleteira. Coco fanto elefanto. Trulimero trulicina. Elefantó jön? Ez nem. Na, ezt nyissuk ki, ezt meg a végére hagyom, mert ez... Nézzük, mit rendszerűen. Trippi troppi. Itt vagy itt egy. Gót! Legyen gót a brainokon. Olyan sok effektesből. Ja. 5 effekt volt rajta, Geci. De az Rainbow, ezt is nyissuk. Várjál. 2 effektes. Nem. Fú, ellopod? De ne lopd el, mert így jó, így rossz lesz. De így meg tudjuk, hogy milyen. Na, elfordulok. Most ez komoly. De... Mennyit termel? Nem is látom. 720 000. Get out of my base. Ezt majd ki kell nyitni, ezt meg kell várni. Bocs, hogyha ugyanaz a videó, hát most ezt muszáj levideózni, hogy mit fogok nyitni Secretből. Mert én egyszer nyitottam egy szakszekolát, csak azt átettem a altomra, hogy ugye legyen hely. Hallotod, nekem volt egy... Ja, sokkal Nekem nem volt úgy. 45 millió, ez is az enyém, 35 millió. Visszaviszed meg. Nincs, nem volt ez. Jó, nem, mert Isten már bevicceltem. De ne trédeljük senkinek behozni. Engem egy eszok szakolához összezve meg jobb. 30 milliós eszok szakolá. Nem fogsz fotót? Meg amikor nyitottam a csimnénót, akkor olyan nagy szerencsém volt, mert kinyitottam, ugye? És előtte még nyitottam egy LOS 25-öt, mikor a Grappoli barátom monettari. azelőtt nyitott egy LOS 25-öt, lávába 110 millió. És utána én is nyitottam a fesztiválláki blokkot, mert akkor még bent volt. És akkor így kinyitottam, és ott van nekem is a LOS 25 és 90 millió. Meg utána meg a csimnénó. És 2 jót nyitottam, az nagyon jó volt. Tralalita tralala. Chef Crabracadabra. Na, most Milánra tisztelni fog, mert amúgy ez a kisatja. Csak valamiért nem engedi át a nagy. Mert a nagy
gyakran a három de nem engedi át. Trippi troppi. Igen, mert ő nem játszott sokat vele, ezzel a nagyjal, és már valami nem enged vissza. Grancello spiritello. Mindjárt 11 perc, 15 perc, és tudjuk nyitni ezt a... Akkor 31 perces lesz a videó. Nem, 32. Tyú. De mondjuk az is furcsa, hogy a event közepén kezdtem el videózni. Nem jutott eszembe, pedig le akartam videózni, csak nem jutott eszembe. De most itt vagyunk. Amúgy én még így 2 hónapja olyan rossz voltam, hogy sehogy se álltam. Csak Milán, ugye ő a testvérem, és ő elkezdett menni public szerverre lopkodni csak úgy, és lopott nekem egy csomó mindent, és az egész base-en full brainrot god volt az egész base-en. És akkor mentünk egyet eventre, és így lettünk ilyen komolyak. Utána meg lett egy barátunk, akinek volt sok Robuxja, és vett egy privát szervert, és azon voltunk, pluszban még vett nekem is. És akkor ott voltunk eventeken, és így lettünk ilyen jók. Trippi troppi troppa trippa. Emlékszem arra, amikor beöltöztünk genderi, ott volt a gender, meg a személy között ez a verseny. Igen. Trippi Így troppi. lett volna a Stillabrain, hogyha megyünk dolgozni. Volt egy Raccoon genderi, ami most egy Dragon Community. Ja, és csak akkor lettek messze. Ja, az lejött, mindenki jött. Úgy, 2 hónapja ezért voltunk nagyon rosszak, mert Orcalita orcala. még mindig Jandel, mindig Team Jandel, nekünk a Gróvagár vagyok, ezért tetszett, meg azt láttuk amúgy Trulli első. meno trulli cino. Kilenc perc. Amúgy írjátok le kommentben szerintem, Tralalelo tralala. mit nyitottam, mit nyitok. Írjátok le, hogy mit tippeltetek. Szerintem tortugányot. Amúgy nekem a bot hotspot is jó. Nekem eddig a 9. De a eddigi legjobb nyitásom az a gyeszok volt. Amúgy majd később lesz facecam is. Giraffa celestri. Na, csak ha még nem akarom olyan hamar, érted? Meg oda. La strala lego camel. Ja, már oda. Secret. Astralt, azt mondom te. Orcalita orcala. Majd még lesznek ilyen Minecraftos videók is talán. Még átgondolom.
barátommal fogok játszani, és ott nem fogjátok hallani, mert Discordon fogunk beszélni, vagy valami ilyesmi, és ott nem halljátok, ez lesz a baj, ez a baj. Hát de majd inkább úgy csináljuk, szerintem, hogy mind a ketten feltesszük a videót, és akkor nem hallják, csak így lélekben ott van. De amúgy én sem értem miért. Trippi, troppi, troppa trippa. Vagy úgy csinálnánk, hogy másnak elveszünk a telóját, hogyha nem kell nekik, és akkor a másikon megjátszunk, a sajátunkon, és akkor a másikon meg felhívjuk, és akkor így úgy halljátok fel. Csak az a baj, hogy hát nekem is kell, vagyis az apukámnak kell a telefon, meg barátomnak is. Úgy iratkozzatok fel rá, és neve Renátó Király. 5 perc és ki tudom nyitni a Secret Lucky blokkot. Gyerünk! Milán! De amúgy én semmiből így eltűnök valamiért, de miért? Ez mi ez ilyen bug? De amikor elütnek, én meg felállok, akkor úgy magamtól elesek. Ez mi? Bamba, izé? 4 perc és ki tudom nyitni. Addig mit csináljuk? Meg nem csak Stilebrairatos, hanem más izék is lesznek majd. Más Roblox játékok. Mondjuk Escape for Tsunami-ben, vagy valami ilyesmi. Jó, rendben, ez az. Rendben, 147 millió termelő csillió. Csak a Kevin tudod, hogy voltam szervekre, elvittem, hogy Orangutini ananassi. az a testvére beszokott, hogy feladta. Ellopta a saját. Nem, elfelejtettem. Mert feltétlenül tudod, a telefonját, az nem volt ott, és azért nem volt feladta. Ellopta. Jó, reggelt. 3 perc. Meg azt is leírhatjátok kommentbe, hogy legközelebb mit játszok. Legközelebb milyen Roblox játékkal játszok, mit akarjátok, hogy mivel játszok. Azt is megírhatjátok, hogy Rhino Tosterino. és amúgy, hogyha valamit rosszul Bandito csinálok, akkor Bobrito. szórni kezdődik. Bombardiro Crocodilo. Ja. Pipi Kiwi. No, 2 perc! Fluriflura. Gyerünk!
59 másodperc. Na, ezt nem tudom, hogy igaz-e, vagy nem tudom, valami hülyeség. Hogy ide a globálba beírom, hogy... Mondom, benne così non lo vede mai please. Spider személy. Bombomini Gussini. Jó, Gancad, Ja. Nem ez... Ez nem igaz, azt hittem, hogy ez valami más. De hogyha így fordítva írod be, akkor... És azt hittem, hogy megváltoztatták a karakterjét, de nem tudtam, hogy elfelejtettem, hogy neki nem így van. Ott van, ugye. Jó. Srácok, 9 másodperc, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jó, ready. Nem most fogom kinyitni, mert Norbi valamit csinál. Ha nem tudjátok, hogy ki az a Norbi, Cicleteira bicicleteira. Milánnak a egyik barátja. Cocofanto elefanto. Neki is van egy YouTube csatornája, csak már abba hagyta azért. Már egy hónapja nem tesz ki videót, nem. Elfújt egy éve. Na mehet? Norbit e Cocofanto. Jöttük mindjárt kinyitom. Na, jöttök? Liri lillari la. De minek Cocofanto? Cocofanto elefanto. Na, gyertek! Oj, Milán! Na, jöttök? Tralalelo tralala. A Norbi ennyit rebírtam, tehát eddig még csak egy helyen volt itt. Sokat. Na mehet? Na, gyertek, figyelj Milán! Na mehet! Aquanon. Nyissuk ki. 3, 2, 1. El is rúgták a gecibe. Vajon mit nyitottam? Milyen a Norbinak nem kell a két ország. Én azt nem hiszem, mert mindenből szeretem. Bye bye. Milyen jól néz ki már, addig, hogy kosarazik. Gyere, hopp, hopp, hopp. Na, srácok, ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, akkor lájkoljátok a videót és iratkozzatok fel. Én Bence voltam. Sziasztok!